Mi van ma? 1900, 2000. Mi? Mit ittál? 2009. 2009. Mi van? 2009. szeptember 12-e. 14. 14. 12. 14. Kapcsolom a telefonon, nem nézem. Ki főzött ma? Pár év. Pár éva. Személyesen. Tegyek De mi neked van is? ma? Mi van ma? Adjál neki nevet. Tészta alla páléva. Tapsi. Tapsi. Ez mondta a tapsit. Tapsis tészta. Tapsis Tapsis. tészta. Ez a Duna TV Ott élő tapsis népzenésze, ez tészta. a kis videó. Ott egy nagy kéz. Wow. És magadat is mutasd meg. azt csak Így van. Figyelj, most érted? Én vagyok a wow-wow. Házigazda beszél egy pár szót mai napról. Igen. De Pár a szó. voltát még gondolom, nem esel kétségbe, hogy csak ennyit szoktam neked. Még iszom egy kis kálinkát. Csörögnek! 18-as karikát be kell vágni hozzá.